A demencia nem megelőzhető. Családtagom egész életében nem ivott, sportolt is, egészségesen is élt, és mégis lám-lám demens lett. Ilyen is ehhez hasonló mondatok, meg felfogás kering tulajdonképpen a hétköznapokban és a köztudatban a demenciával kapcsolatban. És én arra vállalkozom, hogy ezt a szemléletet egy picit elkezdjem átformálni. Abba az irányba, hogy a demencia megelőzésért rengeteget lehet tenni. Természetesen garancia nincs, de ma már tudjuk, mert a kutatások ezt mutatják, hogy a demencia az életmódnak a betegsége elsősorban. A genetikai tényező, amitől mindenki annyira retteg, hogy anyukám is, meg nagymamám is az volt, és akkor én is az leszek, egyáltalán nem biztos, mert a genetikai tényező mindösszesen 5% a demenciában. És ez az 5% is, hogyha megvan, akkor körülbelül 40 éves korra már ki fog jönni a demencia. De minden más eset, tehát az idős embereknek a demenciája, családtagodé valószínűleg, aki miatt itt vagy, az az életmód betegsége, és igen könnyen lehet, hogyha tudta volna, ha valaki elmondta volna neki, hogy mit tegyen és mit ne, ha elmagyarázta volna neki, hogy hogyan működik az agya, mert ugye a demencia az agynak a leépülése, akkor könnyen lehet, hogy ma nem lenne demens. Úgyhogy nézzük meg, hogy egyáltalán hogyan lehetséges a demenciát megelőzni, mi az az alap szemlélet, amit tudnod kell. Ugye a demencia az agynak a betegsége, azt szoktuk mondani, hogy lukak az agyban. Ez azt jelenti, hétköznapi nyelvre lefordítva, hogy az idegkapcsolatok megszakadnak az agyban, az idegsejtek nem kommunikálnak egymással, mert maguk az idegsejtek is elhalnak, vagy a köztük lévő úgynevezett szinaptikus térben felgyúlik a kosz. És ezáltal az idegsejtek nem tudnak egymással beszélgetni, azaz kommunikálni. És akkor mindenféle funkciók leromlanak, a beszédtől a járásig. És a demencia megelőzés az azt jelenti, hogy az agyunkat karban tartjuk. És ennek a karbantartásnak fogom most elmondani azt a 6 alappillérét, amit hogyha megértesz, akkor a következő videókban majd azt is el fogom mondani, hogy mit tudsz tenni azért a hétköznapokban ingyenesen, csak és kizárólag szemlélettel és odafigyeléssel, hogy legalábbis kitold a saját demenciádnak az idejét, és ne 65 évesen legyél, hanem csak 95 évesen legyél demens. Úgyhogy arra kérlek most, hogy képzelj el egy nagy asztalt, egy stabil asztal lappal, és alatta pedig 6 darab lábbal. Az asztallap az agyadat szimbolizálja, a 6 darab láb pedig azt a 6 alappillért, amit mindjárt el fogok mondani, és hogyha így nézed, akkor azt is látod, hogy nincs fontosabb láb. Nincs olyan, hogy az egyik láb az jobb, mint a másik. Mind a 6 lábnak egyformán stabilan kell állnia ahhoz, hogy megtartsa az agyat, tehát jó állapotban tartsa az asztallapot. Az első láb az, amit megeszel, tehát a táplálkozás. Miért? Azért, mert az agyad pont ugyanúgy, mint az autó, energiával működik. És amilyen minőségű benzint, vagyis amilyen minőségű energiát adsz neki, olyan minőségű energiával tud működni. Tehát, hogyha rossz minőségű, iparilag agyon feldolgozott, agyoncukrozott, sózott, olajozott, olyan ételt adsz neki, ami valójában nem is étel, hanem egy feldolgozott cucc, akkor rosszabbul fog működni, mert az nem jó energiát ad neki. Ha ételt eszel, tehát azt, amit a természet megad, és az csak minimális feldolgozással, tehát a krumplit mondjuk földkrumpli formájában és nem chips formájában eszed, akkor jobb minőségű energiát fog tudni előállítani az agyad, és ez évtizedeken keresztül egy nagyon-nagyon fontos faktor a demencia kialakulásában, hogy mit eszünk. A második lába az asztalnak a mozgás. Tudom, hogy unásig azt hallja az ember, hogy 10 000 lépés, meg mozogni kell, de hogy nem tudod, hogy miért. Mozogni azért kell, mert az agyad erre jött létre. Tehát az egyik alapfunkciója a mozgás. Ha nem mozog, akkor így
elhal. Tehát, hogy egyszerűen nem történik meg az, hogy normális használatban van, és ezért így elpunnyad. Ha mozogsz, akkor nem csak az agyadat mozgatod, hanem az egész testedet, és ez egy ilyen összefüggő rendszer, természetesen az agyra vonatkoztatva ez 2 dolgot jelent, 20 millió dolgot jelent, de 2 emelek ki. Az egyik az az, hogy oxigént adsz neki. Nem kell külön ragozni, hogy oxigén nélkül nincs élet, tehát az agyadnak oxigénre van szüksége ahhoz, hogy működjön. A másik nagyon fontos funkciója a mozgásnak, hogy jó kedvet csinál. És ez borzasztóan fontos a demencia megelőzés szempontjából. Ha valaki folyamatosan rossz kedvű, negatív, panaszkodik, sírré, minden baja van, és ezt a környezetére is rárakja, és egy ilyen állandó negatív gondolatisággal, szellemiséggel éli az életét, az kifejezetten recept a demenciára. Mert olyan hormonális folyamatok indulnak el, amik egyszerűen ezt elősegítik. És ezzel szemben pedig a jókedv, az életigenlés, annak elfogadása, hogy az élet bőven nem tökéletes, de akkor is lehet benne jót találni, meg rosszat is, ez pedig kedvező hormonális folyamatokat indít el, és jó hatása van demencia megelőzéssel kapcsolatban. Tehát borzasztóan fontos a mozgás, és az azáltal kiváltott hormonok. A harmadik láb az alvás. Egyáltalán mi az alvás? Meg minek van? Hát miért alusszuk át életünk 1/3? Azért alusszuk át életünk 1/3, mert úgy van beállítva az agy, hogy 16 órán keresztül működik, és 8 órán keresztül pedig nem. Pontosabban akkor is működik, csak teljesen másképpen, mint ébrenléti állapotban. A 16 óra ébrenléti állapotban annyira sok minden történik ott, hogy muszáj neki visszaállítani a rendszert. Az alvás az tulajdonképpen egy ilyen reset, egy ilyen visszaállítási rendszer, amikor rengeteg minden történik az agyban, kiemelek egy nagyon fontosat demencia szempontjából, éjszaka életbe lép az éjszakai takarítóbrigád, úgy hívják, hogy gliasejtek, és a gliasejteknek az az egyik feladata, hogy gyakorlatilag kisöpörjék azt a rengeteg cuccot, ami a hétköznapi, tehát a 16 órás működés alatt képződött. A cuccot pedig mély alvásban képesek a gliasejtek kisöpörni, ezért annyira fontos, hogy jól aludjunk, minőségileg aludjunk, és abban legyen mély alvás, mert ekkor tisztul az agy. Mikor tudod nyakon csípni azt, hogy nem történt meg ez a folyamat? Amikor másnap fölébredtél, és minden bajod van, zombi vagy, fáj a fejed, nem tudsz gondolkozni, síros vagy, irritál mindenki hagyjon békén, nehezen viselsz mindent. Azért, mert benn maradtak a toxikus anyagok az agyadban. Ezt jelenti az alvás alapvető demencia megelőzés szempontjából. Az asztal negyedik lába a stresszkezelés. Hogy miért, és mi a stressz egyáltalán? A stressz az igazából egy védő funkciója a szervezetnek, hogyha téged megtámad egy kutya, feléd rohan egy mérges csaholó kutya, vagy egy közlekedési helyzetben mondjuk rá kell lépned a fékre, mert valami hirtelen dolog történt, akkor azt érzed, hogy egy ilyen nagyon erős fizikai tünetekkel járó állapotba kerülsz. Ver a szíved, egyébként ilyenkor gyorsabban tudunk futni, mert az izmokban megy az oxigén, meg a vér, meg minden, tehát a szervezet mindent mozgósít, hogy kikerülj abból az adott helyzetből. Ezt úgy hívják, hogy üs vagy fuss reakció, a kutya esetében ugye vagy ütöm, tehát megtámadom, vagy elfutok előle. És ez a stressz, ezt úgy hívják különben, hogy akut stressz, erre van a stressz, hogy ezeket az akut veszélyhelyzeteket, netán életellenes helyzeteket elhárítsa, és utána visszamenjen a normális tartományba. Mert amikor elhárult a kutya például, vagy az autóban a balesethelyzet, akkor azt érzed, hogy utána vissza tudsz menni a normális állapotba, nagyon fáradt vagy, mert minden energiád oda összpontosult a mentésre,
de visszamegy a normális tartományba, és aztán tudod folytatni az életedet. És a probléma az, hogy mondjuk egy demens gondozás esetén nem ilyen a stressz, hanem úgy hívjuk, hogy krónikus stressz, ami azt jelenti, hogy ilyen hosszú ideig fennáll, és nem tud visszamenni a szervezet a normális pihenő állapotában, mert állandóan történik valami, mert most elveszíti a szemüvegét, aztán 66-szor is megkérdezi ugyanazt, meg nem alszik, meg nehezen viselhető, meg az egész érzelmi terhe, anyagi terhe, mindenféle olyan tényezők állnak együtt, ami azt eredményezi, hogy az ember egy állandó, ilyen ideges, irritált, nehezen viselhető stressz állapotban van. És amikor ez van, akkor nyugodtan mondhatjuk, hogy úszunk a stresszhormonban, stresszhormon koktélban. És ez a stresszhormon koktél, ez kifejezetten káros, és kifejezetten a demencia kialakulása irányába hat, de nem csak a demencia, hanem egyáltalán az egészségünk romlása az, ami ilyenkor megfigyelhető, mert minden betegségnek a gyökérokai között ott van a stressz. Azt is megfigyelheted, hogy ha például valaki beteg, és éri egy nagy stressz, például meghal mondjuk a házastársa, akkor rosszabbodik a betegsége. Mert a stressz az felerősíti az egyébként látszólag nem is odavágó tüneteket. Lebontja az immunrendszert. Na most, hogyha nincs immunrendszered, vagy nem jól működő immunrendszered van, akkor az azt jelenti, hogy sokkal könnyebben leszel beteg. Tehát a stresszkezeléssel muszáj foglalkozni, hogy ne az legyen a helyzet, hogy az ápoló az előbb hal meg, mint az ápolt. Ugye a stressz, az állandó stressznek kitettség miatt. Tehát nagyon-nagyon fontos demencia megelőzés, de egyáltalán egészség, általános jólét szempontjából a stresszel foglalkozni. A következő, az 5. láb az asztalnak, az a kapcsolatok, az emberi kapcsolatok. Az agy úgy van húzalozva, hogy egymagában nem érvényes, hanem azonnal, ahogy megszületünk, már kapcsolódni akarunk. A kapcsolódásnak az első és legfontosabb, tehát az első és legfontosabb formája az, amikor a kisbabát ráteszik az anyukája hasára, és akkor a bőr kapcsolat, bőr a bőrön, test a testen kapcsolat megszületik. Röviddel ezután pedig megszületik a szemkontaktus, ugye a szoptatással, és ez azt jelenti, hogy a két idegrendszer összekapcsolódik egymással, és a kisgyerek agya hihetetlen sebességgel fejlődik ettől is, meg minden mástól is, de a legfontosabb az idegrendszer fejlődése és jóléte és jó működése szempontjából az a más emberi lényekkel való minőségi kapcsolódás. Ha ez nincs meg, ha el van az ember szigetelve, magányosodva, akkor sajnos ez egy demencia felgyorsító tényező. Egyébként szerintem a demenciát magát is felgyorsítja az, hogyha nincs, tehát hogyha el van magányosodva a beteg. De hogyha az ápoló van elmagányosodva, akkor az sajnos, megint csak azt kell, hogy mondjam, hogy ez egy kifejezetten demencia elősegítő faktor. Úgyhogy muszáj megtalálni a módját annak, hogy az ember kapcsolódjon, hogy legalább egy telefon legyen, hogy legalább, ha más nem ugyanaz interneten, kétségtelen, mint való életben, de az is több, mint a semmi. Nem biztos, hogy emberrel kell kapcsolódni, lehet, hogy házi állattal is jó kapcsolódni. Tehát az is tud protektív lenni, hogyha van egy szeretett házi állat, kutya, macska, akármi. Tehát nagyon-nagyon fontos a kapcsolódás, a magány, az elszigetelés, ez kifejezetten elsorvasztja az agyat, és az bizony maga a demencia is lehet. És az utolsó lába az asztalnak, ez pedig a szellemi aktivitás. A szellemi aktivitás az, amit a köztudatban úgy szoktak, hogy ha sok rejtvényt fejtek, akkor nem leszek demens. Nem ennyire egyszerű a dolog, de egyébként igen. Tehát a kihívások, amikor az agynak amikor elkezdjük olyasmire használni, amihez úgy fókusz kell, amihez gondolkodni kell, amihez úgy igénybe van véve, akkor az kifejezetten protektív hatású a demencia ellen. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy érdemes olyan hobbit találni magadnak, ami örömet okoz, és ami meggondolkodtat.
lehet ez, szerintem egyébként a legjobb az, hogyha mozgással van összekötve, tehát hogy valamilyen sport, de lehet, hogy nincs mozgással összekötve, hanem lehet az akár csak az olvasás, igen, a rejtvényfejtés az is, de lehet egy jó beszélgetés. Szerintem nagyon fontos dolgokon gondolkodni, összefüggéseken gondolkodni, és túllátni azon, hogy maltokfőzeléket eszünk virslivel vagy tojással. Tehát amikor kicsit így kilépünk a hétköznapokból, és elkezdünk gondolkodni az élet értelmén, például megértjük a demencia mögötti okokat, megértjük azt, hogy miért úgy viselkedik a családtagunk, és nem csak azt nézzük, hogy úristen milyen lett, és megőrülök tőle, hanem egy kicsit elkezdünk így mögé nézni a dolgoknak, és megérteni. Ezek a típusú agymunkák, feladatok is tudnak protektívek lenni a demencia ellen. Tehát nagyon fontos, hogy használjuk az agyunkat, és időnként csináljunk, legalább időnként csináljunk olyasmit, amit nem szoktunk. Ez lehet egyébként egy demencia gondozás esetében ilyen tök egyszerű dolog is, hogy mondjuk másfajta ételt készítesz, hogy tanulmányozol másfajta recepteket, mint amit szoktál készíteni. Az a lényeg, hogy használni kell az agyunkat. Ezekről a témákról, tehát mindegyik lábról vagy pillérről fogok készíteni részletes videót is. Vagy csak azt szerettem volna, hogyha megérted magát az alapszemléletet, hogy a demencia megelőzés, még egyszer, az az, hogy jó karban tartod az agyadat. Tehát megadod neki azt, amire szüksége van, és persze, amit nem mondtam, de most mondom a végén, nem mérgezed. Nem locsolsz rá naponta alkoholt, és nem cigarettázol. Szóval ezek természetesen mérgek az agynak, az alkohol kifejezett idegsejtméreg, tehát idegsejteket képes elpusztítani, a cigaretta pedig az agynak az érhálózatában képes nagyon komoly károkat tenni. Hát ezek a tények. Én arra kérlek, hogy ha tetszett a videó, és úgy érzed, hogy valamilyen értéket tudtam neked átadni, akkor iratkozz fel a csatornámra. Én most kezdem, és nagyon sokat segítesz nekem, hogyha megnyomod a like gombot, ha feliratkozol, mert akkor a YouTube-nak az algoritmusa több embernek fogja megmutatni ezt a videót, és többekhez eljut ez az üzenet. Köszönöm, hogy itt voltál, és elmondhattam neked a demencia megelőzésnek a 6 lábát.